Köszöntöm a kedves nézőket az EU-vízió legújabb adásában. Én Vandán Zája vagyok, a mai vendégem pedig Hárs Ágnes, közgazdász, Kopintár kivezető kutatója. Üdvözlöm Önt, és nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Én pedig köszönöm a meghívást. Nemrég megjelent Társadalmi Riport 2024 című tanulmánykötet, amelynek része az Ön tanulmánya is, Migráció, munkaerőhiány és vendégmunka a címe. Az lenne a kérdésem, hogy milyen példák vannak arra, hogy a munkaerőhiány bérnövekedést kényszerített ki, és melyek azok az akadályok, amelyek nehezítik ezt a fajta alkalmazkodást? Ez egy folyamatnak egy része, ez a munkaerőhiány állapot, ami nagyon sok mindennel függött össze, és egy viszonylag hosszú folyamatnak az eredménye, aminek egy része az visszanyúlik a 2008-2011-12-es gazdasági válságra, és ennek kezelésére, amikor Magyarországon eléggé akkor is gazdasági hiányhelyzetek, mármint hogy pénzhiányhelyzetek miatt a munkanélküli támogatást nagyon szigorúan megszigorították. Ezt már a legutolsó Gyurcsány kormány elkezdte, és nagy ütemben a első 2010-es Orbán kormány folytatta. És ez azért lenne fontos, mert hogy egy kontinuitás volt, hogy akkor ez volt a megoldás. És ez a rövidtávú megoldás, ami a közmunkától a munkanélküli segélyrendszernek a megvonásán keresztül számos intézkedéssel együtt változtatta a munkaerőpiacot. Ez vezetett egy nagyon intenzív munkaerő bevonáshoz a gazdaságban, ami a 2013-14-es gazdasági élénküléssel, ha visszaemlékszünk még egy ilyenre, még inkább felszívta a munkaerőtartalékot, és a lehetőségek, amik rendelkezésre álltak, ezek nagyon intenzíven a munkaerőhiány irányába tolták a gazdaságot. Ez még a belső magyarországi tényezőket jelenti. Hasonló fejlemények történtek más európai országokban is, az új európai országokban különösen, és közben elindult egy erős elvándorlás. És a kettő együttesen eredményezett nagyon intenzív munkaerőhiányt, és természetesen a népesség csökkenéséről sem feledkezhetünk meg. Tehát népességcsökkenés, belső túlhajtott gazdasági növekedés és az elvándorlás együttállása, ezt a három tényezőt. Ez a legfontosabb három tényezőt említeném. A tanulmány egyik fontos megállapítása az, hogy miközben Magyarországon gyorsan nőtt a foglalkoztatottság, a termelékenység növekedése lassan haladt. Hogyan alakult ez az összefüggés más hasonló fejlettségű országokban? Kérdezte az előbb, és arra nem válaszoltam. Most tudok, hogy a bérekkel ez hogy kapcsolódik össze, hogy sokáig a 2010-es évek első felében a bérnövekedés elmaradt, tehát inkább adminisztratív intézkedések forszírozták a foglalkoztásnak a növekedését, és ez egy nagyon kedvező jelenség volt akkor, hogy Magyarországon nem volt magas a munkanélküliség, tehát a közhasznú vagy közmunka és a kényszer, hogy valaki állást keressen, ez jó és rossz folyamatokat indított el. Viszont a 2010-es évek közepétől, 15-16-tól nagyon intenzív bérnövekedéssel járt együtt ez a folyamat, és ez a bérnövekedés messze magasabb volt, mint az extenzív munkaerőbevonás. És ez valójában egy nagyon versenyképtelen helyzetet teremtett. Tehát ez eléggé könnyen belátható, és nagyon szomorúan látjuk, hogy a 2010-es évek elejétől végéig Magyarország lemaradt ebben a régiós termelékenységi helyzetben. Nem mondanám versenynek, bár versenyhelyzet, de hogy igen.
Tehát a gazdasági ágazatoknak a fejlesztésében is sok volt az a beavatkozás, ami kevésbé a szabad piaci lehetőségeket, sokkal inkább beavatkozásokat tett szükségessé. Vagy inkább nem is szükségességet mondanék, hanem a kormányzati gazdaságpolitika ilyen irányba tolta a rendszert. Kiemelte, hogy a foglalkoztatás bővítését különböző adminisztratív intézkedésekkel is segítették. Hogyan értékelhetőek ezek az intézkedések hosszú és rövid távon? 2010-es évek előtt nagyon jelentős volt a társadalmi és a szociális háló jelenléte, tehát ha valaki kiszorult a munkaerőpiacról, hajóról szól, de mégis volt egy háló, ami megfogta a különböző hátránnyal élőket, a különböző elhelyezkedési problémákkal élőket. Ezek nagy mértékben megszűntek, tehát az emberek kikerültek egy olyan szabad helyzetbe, ami a korábbiakban Magyarországon a más országokhoz képest nem volt jelen, ezen kívül a gyermekgondozás is egy ilyen lehetőség volt, tehát, hogy ezek mind jelen voltak, aki nem tudott elhelyezkedni azok számára, ezek megváltoztak. Ugyanakkor az egykulcsos adó az nagyon furcsa helyzetet teremtett Magyarországon 2011-től, azt hiszem, ami azzal járt, hogy a alacsony jövedelműeknek a rövid távú átmeneti időszak után a terhei azok erősen megnőttek. Tehát volt egy rövid átmeneti időszak, és hát amit említettem, az történt, hogy a munkaerőpiaci eszközök, azok a közmunka felé tolódtak el, és ez az egyéb forrásokat is elvonta a munkaerőpiaci támogatásoknak, vagy az átképzéseknek a lehetőségeitől, és ez komoly problémát okozott. Egyébként a közfoglalkoztásnak az ideje volt rettenetesen hosszú, és az a rendszer, ahogy a közfoglalkoztatást más támogatásokhoz kötötték, tehát hogy egy erősen blokkolt helyzet adódott hosszú távon, és ez egy rövid távú intézkedés volt. Tehát ha arra gondolunk, hogy ez sokkal tovább tartott, ugye most megfordul a helyzet, mint ahogy most egészen frissen olyan intézkedéseket fogalmaznak meg, hogy közfoglalkoztatott, fordítva csak rövid távon lehet valaki. Hát hiszen ez még csak egy javaslat, de lehet látni, hogy kellett hozzá 15 év, és egy termelékenység csökkenés és munkaerőhiány, hogy elgondolkod. Ez egy tehetetlenség, sokkal későbbi az intézkedés, mint kellett volna. A közmunkával és az összeszerelő üzemekkel kapcsolatban gyakori az érv, hogy kedvező gazdasági környezetben ezek belépőt jelentenek a versenyszférába. Mennyire valósult meg ez az elképzelés? Hát ez egy olyan automatizmus, amit íróasztalán el lehet képzelni, de ez nem így valósult meg. A közfoglalkoztatottaknak a száma csökkent, és akik ott benne maradtak, meg a regisztrációban, azok valóban, főleg a regisztráltak hosszú távon elhelyezkedni nem tudok, ők nagyon nehezen elhelyezkedők voltak, és mint említettem, ugyanakkor azok a programok, amelyek erre munka és pénzigényesen képzést biztosítottak volna, ezek elfogytak, vagy legalábbis nagyrészt elfogytak, a vállalatoknak a betanítása elfogyott, tehát nem volt az a lehetőség, hogy kész munkaerőt átképzés nélkül így lehessen innen-oda áthelyezni. Nem így működött a rendszer, és ebben volt az a szabad kapu, hogy aki úgy érezte, hogy a rendszer nem jó, vagy nem kap lehetőséget, ő elmehetett. És azért sokan elmentek, a közfoglalkoztatottak is elszivárogtak a közfoglalkoztatotti munkahelyekről, nem nagyon lehetett, ugye még most is halljuk, hogy munkahelyteremtő támogatás. Munkaerőhiány mellett munkahelyteremtő támogatást finanszírozni, az egy elgondolkodható kérdés. Nem biztos, hogy ilyen munkahelyekre van szükség.
Ugyanakkor például olyan nagyon monoton betanított munkákra, ahol könnyű, rövid idő alatt megtanulható munkafázisokat kell betanulni, lehetséges, hogy erre lehetne energiát fordítani. Nem tudjuk, nincs rá kísérlet, hogy a külföldi munkaerő egy részét lehetne így módon helyettesíteni. De a munkaerő nem darab-darab. Kik alkotják ma Magyarországon a munkaerőtartalékot, és milyen eszközökkel lehetne őket hatékonyabban bevonni a munkaerőpiacra? Hát ezek hosszú távúan alakulnak egy országban. A magyarországi elvándorlás nem volt magas, már többi országokhoz képest. Különösen nem volt magas 2010 előtt, tehát nagyon lassan indult el a magyar munkaerőpiacon jelenlévő ilyen biztonsági hálóktól kezdve sok minden miatt. És akkor, amikor elindult 2010 után, akkor nagyon sok minden dolog együttállását láthattuk, és ezek máig hatnak végül is. Sokkal későbben, talán azt is merném mondani, hogy a nyugat-európai munkahelyek egy része telítettebb volt, mire elindultak a magyarok. Máshol találtak munkahelyet. A 2011 májusában megnyílt a német és az osztrák munkaerőpiac teljességgel, amit a leghosszabb ideig elhúzták ez a két ország, hogy teljességgel megnyissák az új tagországok előtt a munkaerőpiacaikat, aminek az volt az oka, hogy ők voltak legközelebb ezeket az országokhoz, és a legjobban is féltek, szemben az Egyesült Királyságtól, ahol ott nagyon nagy volt a munkaerő iránti kereslet a 2004 után. És hát ez Magyarországról, mint láttuk, megjelentek ezek a hírek, hogy az Egyesült Királyságban mennek, aminek nem volt hagyománya, de akkor, amikor megnyílt ez a két hagyományos ország, akkor arra felé indultak el a magyarok. Viszont, ami a kérdésnek visszatérjek a magjához, hogy a nagyon fiatalok és az alacsonyan képzettek indultak el a legkésőbb, és a kevesebb arányban, mint a többi országokból, az ország megfelelő népesség számához képest. Tehát nem azt jelenti, hogy Magyarországon kevesen voltak, vagy sokan, de arányában kevesebben voltak, magasabban voltak a magasabban kvalifikáltak inkább. Igen, ez az egyik leglényegesebb megállapítása a tanulmánynak. Igen, de ez nagyon fontos, hogy arányában voltak magasabban. Tehát, hogy ott valóban, ha azt gondoljuk, ott sokan mentek el, ami azt is jelenti, hogy nem biztos, hogy magasan kvalifikált munkákat végeztek, és hát ugye azt lehet látni, és hogyha most majd még rákérdezne, hogy jönnének ők haza, és akkor visszatérek a hazai munkaerőre, ugye az problémát okoz, hogyha valaki külföldön nem a saját munka körét tudja megtalálni, vagy a foglalkozását, akkor az a fajta prémium, amit hazatéréssel kapna, az nagyon kicsi, vagy egyáltalán nem elérhető lesz, hát nehezebb is őket haza hívni. Tehát magasan kvalifikált diplomásokat, jó jövedelemmel, bizonyos értelemben könnyebb. De hát ezek a nagyon magasan kvalifikáltak, minden vizsgálat ezt a kicsit meglepő eredményt hozza ki, hogy ők azért hazajönnek, talán hazajönnek, de megtartják a külföldi helyeiket, a kvalifikáltak. Most egy ilyen környezetben a hazai munka kimerülése, a munkaerő kimerülése nem azt jelenti, hogy egyáltalán nincsenek, de akiket be lehet vonni, nagyon nagy energiával és nehezen lehet bevonni. Ugye most beszélünk, a kötet megjelenése óta a hazai és a nemzetközi gazdasági környezet változásával nem tudjuk, hogy mennyire lesz megint lazább a munkaerőpiac, és mennyire lesznek megint kevésbé munkaerőhiányos állapotok egyes ágazatokban, vagy ez tovább gyűrűzve mindenütt. De feltételezve a könyv megjelenésének az időszakát, ott nagyon nehezen munkaerőpiacra bevonható munkaerőt látunk, akik bevonása valóban nehéz lenne. És erre nincs is se energia, se forrás.
a munkahogyi központok teljes leépítése, személyi és pénzügyi, azt jelenti, hogy vannak ilyen programok, de a programok is automatikusak, és az ilyen programok Európai Uniós támogatása folyamatosan torzult, és most pedig ugye nincsen. Tehát ugye az is létezik, hogy ugye valójában az Európai Uniós támogatások jelentős része, mondjuk a munkaerőpiaci jellegű támogatásoké, tehát ezek az operációs programok a felzárkózást szolgálták volna, és nem pedig a magyar költségvetésnek a hiányait voltak hivatva betömni. Hát nem így alakultak, ez egy másik messzevezető kérdés, hogy mi a célja, vagy mi volt a célja, igazából mi a célja ezeknek a támogatásoknak. Amíg ezek működtek, jól-rosszul, de ezeket a programokat mégis finanszírozták. Léteznek olyan példák, ahol célzott programokkal sikerült hazacsábítani a korábban elvándorolt munkavállalókat? Amiről én beszéltem volna, azok a magyarországi munkaerő elhelyezésére vonatkozó támogatások. A hazacsábítási programok azok nagyon azok nem európai támogatott programok, hiszen az Európai Unió egészére vonatkozik az Európai Unió támogatás. Tehát a cél az, hogy az Unió egészében gazdasági növekedést jelentsen a szabad munkaerőáramlás. Ennek nem célja, és nem is lehet célja, hogy támogassa egy nemzetállam munka erejének, vagy polgárainak a hazatérését, hiszen ez egy természetes folyamat, és egy jó része az a tanulással nem is lenne gond. Természetesen az egyenlőtlenségek, a gazdagság, az országok közötti GDP-ben vagy bármiben mért gazdagság kiegyenlítődése se valósult meg gond nélkül, és ebben Magyarország az elmúlt 10 évben, vagy mondjuk 10-ben erősen lemaradó pályán fut szemben a többi új EU országokkal. Tehát pont a hazacsábítás, vagy a hazaterelési programok ebben nem játszanak, tehát nincsen részük az Európai Uniós folyamatokban. Magyarországon most van nagyobb elvándorlás, de arányaiban még mindig az alacsonyabban elvándorló országok közé tartozik. Minden látszat ellenére, hiszen egy bizonyos szolgáltatásokban természetesen részt vesznek, de nem mondom, hogy kevesen, és növekvő. De azért a növekvő az még mindig a 2004-2010 közötti nagyon erős más új tagországokbóli elvándorláshoz képest, ami folytatódik, egy moderáltabb ütemet mutat. Mik a legfőbb jellemzői a külföldiek magyarországi foglalkoztatásának? Összességében ugye láttuk, hogy a demográfiai változás, az elvándorlás és a szerkezeti problémák miatt is hiányok alakultak ki. A magyar gazdaság növekedését forszírozó gazdaságpolitika mellett merültek fel mindinkább hiányok. Ennek egy része az egy természetesnek tekinthető folyamat volt, egy másik részét a kormányzat támogatta. Tehát külföldiek dolgoztak Magyarországon korábban is, és 2023-ban fogalmazódott meg, 2023-ban a vendégmunkás törvény, ami már az akkor tervezett nagyon intenzív autógyártási és akkumulátorgyártási programra fókuszálva érezte azt, hogy azok a tervek, amik a magyar gazdaság további nem nagyon hatékony, extenzív növekedését, tehát inkább létszámmal való további bővítését szolgálták, ebben elkerülhetetlen a külföldi munkaerő bevonása. Ez igaz is, hogy elkerülhetetlen, de az, hogy mikor és miért, az nem mindegy. Az a terv, amiben megfogalmazódott, az a vendégmunkás törvény, amit aztán, amikor megfogalmazták, nagyon átlátszóan látható volt, hogy a nagyvállalatok kormányzati elképzeléseket szolgálták. Ezek nagyon egyértelműen egy kérdésre fókuszáltak, és mielőtt 2023. augusztusában lett volna, hogy bevezetik, vissza is vonták, hát nem indult el ez a
törvénytervezet 2024 elejére újra fogalmazták, most már egy idegenrendészeti törvény keretében minden külföldi foglalkoztatása és magyarországi bevándorlása jelenléte együttes törvény tervezetében, aminek az volt a lényeg, hogy valahogy össze kell hangolni a munkaerő hiányt, a munkaerő beengedését, a külföldi munkaerő beengedését, és Magyarország nagyon erős idegen ellenességi politikáját, ennek a megfogalmazódását és ennek a törvényi szabályozását. Tehát nem jöhetnek be csak ha. És egy ilyen törvény fogalmazódott meg 2024-ben, és indult el valamikor 2024-es év közepén, nehézségeket is okozva bevezetésével. Majd ezt követően úgy tűnt, hogy mégsem kell annyi munkaerő, és akkor ezt az új 2024 decemberében nagyon megcsappantották annak a lehetőséget, hogy külföldiek Magyarországon dolgozhassanak engedéllyel. És ráadásul egy korábbi szabályt is megszegve, vagy megfelezve, a hazai munka, előző évi munkaerőkereslet, ami megfogalmazódott, a munkahogyi központoknál ennek a számnak arányában lehetett korábban külföldi munkaerőt beengedni. Ezt most megfelezték, azt vélve, hogy túl sokan lesznek. Most egy ilyen vendégmunkásokat befogadó törvény, azt nem lehet naponta, hetente, havonta változtatni, mert egyrészt a 2+1 évre szól az a szabály, amivel külföldieket ide vonzani lehet. Az úgynevezett egységköltségük az magasabb akkor a behívott külföldieknek, hogyha rövidebb időre tervezik, hogy itt legyenek, mert a toborzás, a költözködés, az úti költség elképzelhetetlen rövidebb időre. Tovább is részletezhetném, ez a rövidítése, a megkurtítása a vendégmunkások létszámának, ez nagyon meglepő volt abból a szempontból, hogy egy olyan eszközt kezdett a kormány bevezetni, ami viszonylag hosszú távú gazdasági növekedéssel konzisztens programokról szól. Ez nem gazdasági növekedéssel konzisztens program. Magyarországon naponta szeretnének többet, kevesebbet foglalkoztatni a kormányzatnál. Ezt nem tudom, hogy lehet megcsinálni, ilyen nincs. Ilyen nincsen. És természetesen sehol nincsen az, hogy állandó beavatkozásokkal lehessen piacszerűen működni. Az lenne a célja ennek az intézkedésnek. Ugyanakkor ez az intézkedés kupac, bizonyos munkaerőkölcsönző cégeket hoz nagyon egyértelműen preferált helyzetbe, ami azért elgondolkoztatja ilyenkor a szakértőket, hogy miért is van ez ennyire lekorlátozva bizonyos munkaerőkölcsönzők számára. Az, hogy ezt látjuk, hogy vonzó bizonyos országokból, ott is igyekszik mazsolázni a rendszer, hogy kik jöhetnek, kik nem, ők nem váltak be, ők jobban. Úgy látjuk, hogy mégsem maradnak itt sokáig. Ugye ilyen történetek a vietnámiakról megérkeztek, mentek tovább. És hát ott van egy fontos dolog, hogy ezt megfogalmazták munkaerőkölcsönző szakértők, hogy ez máshol is felmerül a kérdés, hogy igény van rájuk, már hogy külföldiekre, ugyanazokból a régiókból, akkor mit tehet egy magyar munkaerőkölcsönző? Gondolnám én, hogy erejével jobban dolgozik, nem, hanem akkor olcsóbb régiók felé kell tovább lépni. Tehát, hogy nagyon bizonytalan az, hogy Magyarország hogyan gondolkodik a külföldiekről. Minden gazdaságnak szüksége van külföldi munkaerőre, ezt talán nálam kevesebben hangsúlyozták korán, de azt gondolom, hogy nem mindegy, hogy kit, mikor, mennyit, és milyen megfogalmazásba, hiszen nem tudjuk, hogy ahol szükség lenne szabad munkaerőre, oda nem engedik máshol meg be. Tehát egy nagyon kontrollált, centralizált rendszerben ez nehezen fog működni. Hogyan tudná Magyarország okosabban igénybe venni a külföldi munkaerőt? Talán hasznos lenne, hogyha ezeket a programokat a munkaadókkal, a munkavállalókkal egyeztetve
próbálnák megfogalmazni, és oly módon, hogy a megfogalmazás előtt lehessen látni, hogy mit képzelnek el. Ez valószínűleg sokat segítene. Tehát akik megfogalmazzák, lehet, hogy más célokat követnek, mint amire a gazdaságnak ilyenkor szüksége lehet. Emellett talán ugye a társadalmat is fel kellene világosítani. Az egy másik, hogyne, az egy nagyon fontos másik kérdés, hogy egyszerre két célt nehéz követni, a külföldi rossz, de a külföldi kell. De a külföldit nem szeretjük, de a külföldi hasznos. Bocsánat a szokásos megfogalmazások. Én azt gondolom, hogy ezt azért valahogy máshogy lehetne, és úgy, hogy nem egyirányú az előnyöknek a hangsúlyozása. Egyébként látjuk azt, hogy sokkal amerikai tapasztalatok, amiről a legtöbb kutatás szól, tehát amikor az ember külföldiek foglalkoztása a munkaerőpiacon, a külföldiek legnagyobb terepe, az valóban az Amerikai Egyesült Államok, más országok is természetesen, de ott is megfogalmazódik ugyanaz a lehetőség, hogy mégis, hogy mostan akkor nincs rájuk szükség, de hát ez világos módon nem működik. Tehát az egy nagyon jó laboratórium, hogy látni lehessen. De Magyarország nem egy olyan erős gazdaság, amely ilyen mértékben tud vonzani külföldieket. Tehát azzal is számolni kell, hogy hogyan lehet ezeket a programokat megfogalmazni. Igen, az, hogy a lakosság mit kezd azzal, hogy kapkodja a fejét, hogy most jó vagy nem. Egyébként régi kutatások, és ez valószínűleg Magyarországon is, ha ilyet csinálhatnánk, akkor hasonló eredményt hozna. A legnagyobb idegenellenesség ott van, ahol nincsenek külföldiek. Éppen azért, mert ott csak a félelem van jelen. Ott, ahol jelen vannak, ott kiderül, hogy azok, akiktől félnek, ők nem is olyan félelmetesek. Emlékszünk a svájci népszavazásra, ahol igen, ugye leginkább a vidék szavazott úgy. Hát meg az amerikai is, hogy visszatérjek ugyanoda. Igen, és ezt Németországban vizsgálták egyébként, amikor nagyon sok vendégmunkás a Gastarbeiter program időszakában érkezett, és nagyon meggyőző, nagyon egyértelmű, és nagyon jól igazoltak ezek az összefüggések, és jól belátható, hogy hasonló eredményre jutnánk Magyarországon is. Tehát igen. Tehát ha azt kérdezzük, hogy lehetne jobban, akkor egy ilyen kicsit emberszabású, mondanám liberalizáltabb program az segítene. Milyen arányban vannak jelen a külföldi munkavállalók Magyarországon, és honnan érkeznek a legtöbben? Ezt valaki megfogalmazta, ezt egy munkaerőkölcsönző fogalmazta meg, hogy hát mit tennénk, ezt nem tudjuk, hogy mi fog történni, ezt nem szeretném, hogy ez elterjedne, ez inkább csak egy jelzés, hogy az is egy piac, és azon is gondolkodni kell. Hogy Magyarországon kik vannak sokan, azt látjuk, hogy ázsiai munkaerőt vonz Magyarország, ugye először, és aztán ezek egy része Magyarországon él, más része továbbment, harmad része hazament a határon túliak, főleg a Romániából érkezők, Szlovákia, Szerbia, a háború előtti Ukrajnából, tehát a nem Európai Uniós szomszédországokból, tehát Szerbia és Ukrajna volt jellemző, hogy érkeztek. Szerbiából az volt a tapasztalat, hogy gyorsan tovább mentek, amikor volt lehetőség. Ezek voltak az új időszaknak az első szabadon engedett vagy támogatott külföldi munkavállalási programjai a határon túli nem Európai Uniós munkavállalók. Ukrajnával hasonló volt a helyzet, abban a szempontból pedig most, hogy szabad a mozgásuk Európában, hasonlóan könnyen tovább tudnak lépni egyrészt, másrészt Magyarországon nagyon mértéktartó a támogatása a menekült és korábbi itt tartózkodó ukránoknak, és a férfiak viszont, akik a legfontosabb munkaerőt jelentenék, ők nincsenek jelen. Ráadásul a nők családdal, idősebbekkel kevésbé jelenthetnek erős munkaerőpiaci jelenlétet, de nem is egyértelmű, hogy mekkora a támogatásuk. És Magyarország
egyre inkább az ázsiai országok felé fordult, bár előzőleg, akik itt dolgoztak, inkább török-arab országokból voltak, korábbi programok, meg korábbi itt tanulók, meg kapcsolatok okán, de a mostani munkaerőkölcsönzőknek az iránya, meg a kormányprogramnak is Ázsia felé nyitott, és akkor itt néhány poszt-szovjet köztársaságból, Mongóliából voltak először, és amit tapasztalni lehetett, hogy a kínai-vietnámi korábbi kolónia az inkább beruházásokkal is járult hozzá ehhez a mostani munkaerő kölcsönző programhoz, Dél-Korea, és hát a legjobban bevált munkaerő ebből a szempontból a Fülöp-szigeteki munkaerő, ahol nagyon nagy a vendégmunkás létre való felkészültség. Tehát az az ország, az nagyon nagy túlnépesedettségű kicsi ország, és nagyon sok országban dolgoznak Fülöp-szigetekiek. Vélem, hogy ez egy katolikus ország, az a magyar kormány és annak propagandája számára jó lehet. Sok számban, és a számok egymásnak ellentmondanak. Úgy tűnik, hogy a fülöp-szigeti vendégmunkások száma az növekszik. De akkor ez azt jelenti, hogy nagyon olcsó munkaerő nem az, aki ide érkezik. És nem feltétlenül vagy van olyan, hogy a külföldi munkaerő ki tudja kényszeríteni a magasabb béreket például? Ez egy nehéz kérdés. Ki tud kényszeríteni nem magasabb béreket, hiszen a munkaerőnek költsége van, plusz költsége, mert ide kell érkeznie, a toborzásnak is van költsége, szabad, nem szabad a munkavállalót megterhelik hitellel, hogy ide jöhessen, és amíg ezt a hitelt nem tudják visszafizetni, addig ki vannak szolgáltatva. Ez a rendszer a vendégmunkásoknak más országokban is jellemző. Tehát tulajdonképpen nem olcsóbbak, még hogyha hasonló béreik lennének, akkor különösen nem. Túlórára foghatóak, nem részei a magyar szakszervezeti érdekképviseletnek, még annyira sem, mint a magyar munkavállalók. Úgyhogy nem olyan egyszerű, hogy ők olcsóbbak lennének. Mostanában azt olvasom, hogy a mezőgazdaságban is szükség lenne olcsóbb munkaerőre, hiszen ha a magyar munkabérek emelkednek, és emelkedtek most nagyon látványosan, és mintán a magyar költségvetés bevételeit is fokozandó, nagyon erős a nyomás a béremelésre, tehát ugye ez az inflációval együtt is, ez egy olyan helyzetet teremt, amikor a külföldi munkaerő versenyképessége az javulni tud. És hát ugye ők 2 évre elkötelezettek, elvben nem válthatnak munkahelyet, ami nem így lesz. És nem tudjuk, mert amikor ez elkezdődött, akkor egy erős munkaerőhiány mellett volt, hogy most mi fog történni, ezt én nem látom. Úgy értve mostani olyan körülményeket? Hát amikor lehet, hogy a munkaerőpiac fordulni fog, és nem lesz ilyen erős a munkaerőhiány. Igen. Szóval ezt igen. És azt se látjuk, hogy milyen ágazatokra lesz majd szükség. Ugye, mert hogy itt most bizonyos ágazatokra volt kihegyezve Igen. Az a vendégmunka, amiről most beszélünk. Van egy másik folyamat, azt viszont a magyar állam eléggé korlátozza. Tehát azt gondolnám, hogy van, aki itt szívesen vállalkozna, és nem kéne programban ezt megengedni, vagy szívesen venne részt a magyar munkaerőpiacon, és ott azért eléggé nagy a vakság. Tehát például aki itt végez, az jó lenne, ha maradna, orvoshiány, szakértőhiány, IT szakemberek, tehát csak hogy példákat mondjak. Ugye néhány éve elindultak olyan programok, amelyek lehetővé teszik, hogy a keleti országokból érkező diákok ösztöndíjjal tanulhassanak Magyarországon. Itt is maradnak? Nem látom a kapcsolatot. Tehát azt látom,
hogy amikor még volt CEU Magyarországon, a CEU-n végzettek, ha nem tanultak tovább, akkor el kellett hagyniuk az országot. Tehát fel sem merült, hogy helyet keressenek. És hát hasonlóan vannak a többi egyetemi végzettségűek is. Szemben például az Egyesült Királysággal, ahol nagyon sokan tanulnak, és ott cél az, hogy ott maradjanak. Nem vizsgáltam, hogy még melyik országokban van ez így, de nem gondolom, hogy másutt is ilyen egyértelmű a távozás. Már talán Ausztriában sem nagyon megtartóak, de nem tudom. Érdekes pedig ugye a 70-es, 80-as években is rengeteg ázsiai, afrikai országból érkeztek ide tanulni, és akkor nyitva volt előttük az út. És máig is sokan, akik itt vannak, vagy visszajöttek, ezek a kapcsolatok léteznek. És ilyen kis véletlenszerűen az ember szembesül azzal, hogyha interjút csinál, hogy miért jött ide beruházni, mert itt végeztem, hazamentem, és tehát ezek a kapcsolatok léteznek, és ezt mondom, hogy nem biztos, hogy csak programokat kell csinálni, hanem természetesen is működhetnek jól kapcsolatok. Kisebb. És még egy dologra érdemes utalni, hogyha munkahelyteremtésül szerveznek programokat, ott azok a programok, támogatott programok, azt a beruházást támogatja, és azt a beruházást akkor állami támogatások ösztönzik. Míg ezeket a programokat mondanám, hogy spontán vagy természetes módon látnám jónak, hogyha lehetővé tennék. Szervesebb lenne a kapcsolódása a társadalomba. És akkor a vendégmunka kapcsolódása is jobban megvalósulhatna. Hiszen az ilyenfajta folyamatok azok mindig egy úgynevezett láncreakcióval történnek. Hallottam, és akkor igen, tudok így, róla. Ez abszolút így van. Jelenleg hogyan gondol vissza Magyarország EU-s csatlakozására? Én nem mondanám magam euroszkeptikusnak, tehát én azt gondolnám, hogy az Európai Unió lehetőségei nagyon sok szempontból fontosak. Egyrészt egy biztonsági övet jelentenek a euroszkeptikus kormányzati elképzelésekkel szemben is, de azt gondolom, hogy nagyon sok lehetőséget is jelentenek, aminek a kihasználtsága természetesen nem volt mindig nagyon sikeres. Az Európai Uniós támogatások kihasználtsága se volt, erre utaltam röviden, sikeres, de maga az Európai Uniós támogatás lehetősége az megvolt. Tehát lehetett volna a csehekhez, lengyelekhez hasonlóan például infrastruktúrát fejleszteni, aminek célja ez a támogatás. Tehát ez is nagyon jó, és ha ilyen lenne tovább, vagy hasonló, az is nagyon jó lenne. Egy bürokratikus intézményrendszerrel ez nagyon problémás, de én nem vagyok egy politológus, úgyhogy ebben a dologban nem foglalnék állást. Azt gondolnám, hogy olyan kérdésekkel szembesül akár a munkaerő, a migráció, a szabad munkaerő áramlás, tehát ami az én területem, az főleg a szabad munkaerő áramlás, ami akkor is egy nagyon fontos kérdés, hogyha lehet látni, hogy ez a régi és az új országok közötti kiegyenlítődésnek is egy kicsit máshogy megvalósult folyamata volt. Tehát nem mondanám azt, hogy minden tökéletesen működik, de hogy ezek kiegyensúlyozódnak. Azokban az országokban, ahol nagy volt az elvándorlás, azt lehetett mondani, hogy a balti országok, Lengyelország, Románia, ott a felzárkózást is segítette ez. Lehet, hogy nálunk is majd egy későbbi korszakban, egy picit megkésve ez jobban fog működni, de összességében én azt gondolom, hogy az Európai Unió az egy olyan projekt, aminek hát valahogy olyan a megőrzésén érdemes dolgozni, ez sok magyarázat volt, hogy miért van rá szükség, de hát én úgy érzem, hogy inkább biztonságot, mint korlátot jelentő szerveződés. Nem is tudom, minek nevezzem, azért álltam meg. Hárs Ágnes, nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, reméljük máskor is látjuk.
Kedves nézőink, Önök az Euvízió adását látták. Köszönjük, hogy velünk tartottak, viszontlátásra!